Sziasztok! Újra itt a Kótónál. Bemegyünk. És széjjel nézünk, de jövünk is ki. Mi van? Merre menjünk? Mi? Merre menjünk? Mi van? Gyere! Kapcsolunk lámpát, gyere! Hülye! Csősek vannak halkon. Ez nem csős hosszíkódó. És merre menjünk? Ott le van szakadva a lépcső. Itt vagyunk. Ott mi van? Ott mi van? Ott nem lehet. Nem tudom, hogy miért nem gyere. Menj. Az nem mi a fasz. Azt nézzétek. Srácok. Gyere. Halkan. Nem lehet felmenni. Hülye, nem. Nem van szakadva. Gyerekem, és megmutatom. Kimegyünk. És itt hol menjünk, hogy könnyebb legyen? A világosságban? Vagy hol? Igen? És mi a terved? Van nekem jobban. Hó! Ti is voltatok itt a kultúrban? Nem mutatom, gyere, nézd, hogy hol van a letörve a lépcső. Nem mondta, hogy hazudok. Gyere. És ugye itt akartál felmenni. Igen. És ott nem lehet tovább menni. És ott a lépcső. Igen, de nem látod? Bármikor beduhadhatsz. Mert ne, leduhadt a lépcsőfok. Látod? És olyan nem lehet menni, mert nincs ahogy. És itt pedig túl sötét, itt még jártunk, és itt túl kockáztatos, itt nem tudom mi van. Bemegyünk a hátsó felén. Innen lemászott volt. Honnan? Várjál, azt hiszem onnan. Be van törve. Hó, Az ki van nyitva. be van törve. Igen. Jó van. De olyan nem félelmetes? Itt ülünk nem csinálunk olyan hosszú időt. Ki is jöttünk, hogy láttátok már. Túl. Gyere vele. Ezt a kurva. Ha-ho! Ahó. Lent vagyunk. Oké. Menjünk tovább, vagy jöjjünk vissza. Menjünk ki. Mi a faszom van itt? Azt nézzétek, skacam. Ott menjünk fel? Honnan? Mit akarsz? Itt nem tudom mi volt, de nem tudunk ide lemenni. És itt hős is van.
Menjünk, és kimászunk. Menj, és nézd, ott mi van. Mi? Mi? Oké, ennyi. Megállít. Még kell venni. Mi ez a hang? Ez nekem nagyon nem tetszik, én nem hozom. Hú. Itt mi van, gyerekek? Aki tudja, évek kommentbe, nem ide biztos, hogy be nem megyünk. Hülye. Jó. Most megyünk a túlsófőhöz, a tabakóhoz, hogy tudom is hova.